A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm kulturális magazinunk a Paletta nézőit október 24-én kedden 17 óra 20 perckor. Mai adásunkban a költészet kerül fókuszba, először a Petőfi emlékévről, majd egy versmondó estről láthatnak beszámolót, végül pedig a zene világnapját köszöntjük. Tartsanak velünk! Petőfi emlékülésen köszöntötték a költő születésének 200. évfordulóját. A Szent István Művelődési Házban Lukács László néprajzkutató a költő Székesfehérvárhoz és a vármegyéhez kötődő életútját elemezte. Székesfehérvár megyei jogú város önkormányzata, a Magyar Írószövetség Közép-Dunántúli csoportja, a Magyar Irodalomtörténeti Társaság Fejér megyei tagozata, a Gorzium Gimnázium, Szakgimnázium és Technikum, valamint a Székesfehérvári Horvát Nemzetiségi Önkormányzat közös szervezésében Bakonyi István József Attila díjas irodalomtörténész moderálásával a Szent István Művelődési Házban rendezték meg a Petőfi emlékülést. A találkozó résztvevőit Cserpakovics András köszöntötte, és örömének adott hangot, hogy az emlékév keretében városunk is méltó módon tekint vissza a korszakos költő életútjára. Fontosnak érzem azt, hogy ebben az évben a Petőfi emlékév keretében itt Székesfehérváron is minél több programot lehessen megvalósítani. Ugye több ilyenre már sor került. Elég csak mondjuk egyébként a fiatalok verstáborára gondolni, ami a kicsit a Petőfi emlék év körül teljesítette idén a kis küldetését, és ez a mai kis konferencia est is nagyon fontos. Tudományos alaposságú előadásokat fogunk hallani, kettőt kicsit az irodalom, kettőt pedig kicsit inkább a történelem oldaláról, de mindegyik Petőfi Sándor nagyságát, zsenialitását fogja hangsúlyozni, körülírni, és túl az ő országos hatásán, a magyar szabadság és a magyar költészet vonatkozásában is fantasztikus érdemein, túl azon a városi kötődését is hangsúlyozni fogják az előadáson belül, ami azt gondolom, hogy különleges, és érdemes is hangsúlyozni, hogy Petőfi Sándornak volt köze Székesfehérvárhoz, maradandót is alkotott abban néhány hónapban, míg itt élt és itt dolgozott, és a magyar színjátszáson keresztül a város kulturális életére hatott már akkor. Többek között mégiscsak ez a színházunk előz, ami most van, amit mi szerettünk Vörösmarty Színházként, az ahhoz az időhöz is datálható, amikor Petőfi Sándor itt élt és itt dolgozott. Fantasztikus előadók jönnek, örülök, hogy sokan eljöttek, és azt hiszem, hogy egy szép programja a Petőfi emlékév rendezvényeinek itt városunkban. Bakonyi István megnyitó gondolataiban megerősítette, fontos, hogy az évfordulón méltó módon tekintsenek vissza Petőfi Sándor költészetére. Nem merném állítani, hogy Petőfi életében Fehérvár volt a legfontosabb helyszín, de azt jól tudjuk, hogy itt vándor színészkedett néhány hónapig, és azt is tudjuk, hogy két verset ebben a városban írt. Az egyik az első szerepem, ami nyilván a vándorszínészi tevékenységet kapcsolatban, másik pedig a Disznótorban. És hát egyáltalán én azt hiszem, hogy hosszú évtizedek óta Fehérvár azért mindig is ápolta ennek a költőnek az emlékét. Most olyan előadásokat gyűjtöttünk Sebők Melindával együtt össze, amelyek részben szólnak erről a régióról is, és az előadóknak is számos érintkezési pontja van Fehérvárhoz és Fehér megyéhez. De úgy gondolom, hogy ezek a témák a szélesebb körökben, a szélesebb nyilvánosság előtt is fontosak lehetnek. Sebők Melinda irodalomtörténész a Babits életmű Petőfihez kapcsolódó gondolatait tárta a közönség elé. Petőfi halála óta eltelt időszakban szinte nincs is olyan jelentős alkotónk, szerzőnk, aki valamilyen módon ne próbálta volna rögzíteni a Petőfihez való viszonyát, függetlenül attól, hogy szerepvállalása, poétikája követi-e a Petőfi-féle költészetet, avagy éppen teljesen messze esik a Petőfi modelltől. Többek között az utóbbi szerzők közé tartozik Babits Mihály is, aki
költészetének az elején semmilyen nemzeti funkciót nem tulajdonított Petőfinek. Ennek ellenére a Petőfi centenáriumra, a Petőfi koszorúi verssel ünnepelte, vagy próbálta ünnepelni Petőfi emlékét, és elismerte, hogy Petőfi olyan költő, akinek a múlt fölött nincsen hatalma, és az első világirodalmi hírű szerzőnk, többek között berlini beszédében is kiemelte Petőfi halhatatlanságát, forradalmiságát és örök hírnevét. Az én előadásom többek között ezekről a kérdésekről fog szólni. Csőrsz Rumen István irodalomtörténész Egész úton hazafelé címmel a költő vándorlásainak történetét elevenítette fel. A vándorló Petőfiről fogok beszélni, de nem életrajzi csemegékkel, mert abból ugyan rengeteg van, de ne tartsunk róla újabb előadást. Biztos lesz egyébként a programban erről szó. Én úgy gondolom, hogy neki a vándorlás alkotás lélektani szempontból fontos. Ő egy utazó író, szinte mondhatom, hogy az irodalmi részben nyersanyagot, részben pedig azt a feszültséget, az alkotói feszültséget is utazással tankolja magába. Most így tudnám mondani, kicsit pongyolán, és láthatólag nagyon megnő a versíró kedve, termékenysége, invenciója, amikor ilyen meglepő utazási helyzeteknek teszi ki magát. Tehát egy rendkívül érzékeny, talán túlérzékeny figuráról van szó, aki azt hiszem, hogy nagyon jó eredeti tónusban tudta ezt közvetíteni, tehát nem útleírásként vagy ilyen versbe szedett képeslapokként olvassuk a munkáit, se a kortársak nem úgy olvasták, de mi meg végképp nem, hanem nagyon érdekes lírai asszociáció rajzként, tehát az ő alkotás módszertanába is belepillanthatunk, de egyúttal a közönség reakcióiba is néha. Tehát én nagyon fontosnak tartom, nem életrajzi magyarázata ez a verseknek, sőt, ez kerülném, mert a poétika önmagáért van. De hogy az önmagáért való poétika hogy bújik elő, és mitől bújik elő, mint motiváló erőt, nagyon fontosnak tartom az ő kicsit kényszerű, kicsit választott vándorló életformáját. Az előadások sorában Lukács László néprajzkutató Petőfi Sándor Székesfehérvárhoz és Fehérvár megyéhez köthető éveire tekintett vissza. Színjátszó működése kapcsolódik Fehérvárhoz, amikor színész volt Szabó József színtársulatában, itt a Pelikán színpadon, és azon túl pedig még Fejér megyében, illetve Fejérváron még 1841-ben Szentpéterivel a híres színésze eljöttek egy hétig, itt voltak. Szentpéteri szerepelt a színházban, ő pedig már mint ismert író volt itt. Amikor 42-ben itt volt, még akkor nagyon kezdő író és még kezdőbb színész volt. Az első szerepét itt játszotta, a Párizsi Naplópó című darabban, és azt mondhatjuk, hogy hát elég jó társulat volt, könyvtáruk volt, itt is Fejváron már volt könyvtár, egylet, olvasó egylet, oda is eljártak, sőt könyvkötőhöz is ment Petőfi, könyveket is kötetett a társulatnak, még könyvtára is volt, megvették a korabeli darabokat a könyvekben, és azt mondhatjuk, hogy ugye több verset írt Fejváron, az egyik az első szerepem, a másik a Disznótorban, ugyanis a nagybátyja fehérvári, hát Mészáros mester volt, meghívta őt, meg a vékony dongájú, vékony pénzű, sovány színésztár, fiatal színésztár, se disznóölése Disznótorban, és a Disznótorban című versében örökítette meg ezt a disznótoros vacsorát Petőfi Sándor. Herman Robert történész Petőfi halálának vitatott kérdéseit válaszolta meg Segesvár vagy Barguzin című nagyívű előadásában. Én azt gondolom, hogy soha nem fogjuk pontosan megtudni, hogy Petőfi centiméterre vagy akár száz méterre pontosan hol esett el a Segesvár-Fehéregyházi ütközetben, de a korabeli forrásoknak az elemzése alapján számomra egyértelmű az, hogy nem élte túl ezt az ütközetet, tehát egészen biztos, hogy valahol ott Fehéregyháza és Éjasfalva között lehet a nyughelye.
hogy az útnak melyik oldalán, melyik földarabon, ez mondom, ez a jelenlegi ismereteink alapján és a jelenlegi forrásadottságok alapján nem tisztázható. Azt viszont egészen határozottan merem állítani, hogy semmifajta bizonyíték nincs arra, hogy az oroszok akár a fehéregyházi ütközet után, akár más erdélyi összecsapások után, akár a magyarországi hadszintéről egyetlen egy a Habsburg birodalomhoz vagy az osztrák császársághoz tartozó alattvalót vagy állampolgárt elvittek volna. Volt egy nagyon szigorú kiadatási egyezmény a két fél között, és a jelen ismereteink szerint ezt mind a két fél betű szerint betartotta. Tehát nem tudunk olyan esetről, hogy olyan személyt, aki az osztrák császár alattvalójának minősült volna, ilyet az oroszok elvittek volna orosz felség területre, és pláne olyanról meg nem tudunk, hogy Szibériába került volna ilyesmi. Olyasmiről tudunk, hogy 48-as szabadságharcosok a későbbiekben a 63-64-es lengyel felkelés után, amikor néhányan önkéntesként beálltak a lengyel felkelők közé, valóban elkerültek Szibériába deportáltként, de őket is 1867 a kiegyezés után a magyar kormánynak a fellépése hatására visszaadták. Tehát én azt gondolom, hogy az egész Barguzini továbbélésnek a meséje az egy nagyon rosszul megkomponált legenda, ami mögött semmifajta ténybeli alátámasztás nem áll, viszont a Petőfi csatatéri halála 99%-os biztonsággal állítható. A Petőfi Emlékév programsorozata folytatódik, a közeljövőben újabb találkozókon tekintenek vissza a költő életútjára. Huszadik alkalommal találkoztak a hívők a Budai úti református gyülekezet civil esték programsorozatában. Az est vendége Szabóné Miklós Eszter versmondó volt, akinek a róla megjelent életrajzi kötet szerzője Bakonyi István kívánt további jó utat. Ki a verseket ő szereti, élnak annak a titkok, mondja a magot, így elveti, ki hallja, mint alatti fog. Zúg a költő, zúg, ha nem szabad, áll az idő egy csönnyű rés, míg anyján válik a szava, az égből kapott szenvedés. Stílszerűen Cserta Gábor és Takács László, Balajti Ferenc egy olyan megzenésített versével nyitotta meg a Budai úti református gyülekezet civil esték vasárnapi találkozóját, amelyben a költő az est vendége Szabóné Miklós Eszter egyedi versmondói munkásságát foglalta össze. Ezt követően a házigazda Berze János lelkipásztor köszöntötte a megjelenteket, majd az est moderátora, Bakonyi István József Attila Díjas irodalomtörténész, aki Vers és élet címmel írta meg Eszter néni portréját, egy felemelő verses beszélgetésben idézte meg a főhőssel életútját. Azért adtuk ezt a címet, mert az elmúlt esztendőben ilyen címen jelent meg az a könyv, amit Eszter néniről írtam, az ő pályájáról, interjú és más műfaj is van ebben a kötetben. Számomra ő egy nagyon fontos jelensége a székesfehérvári kulturális életnek, hiszen a nyugdíjas Kimitútól kezdve a különböző egyházi és világi ünnepeken számtalan szó hallottuk már versmondását, és arra nem is beszélve a sorsa, viszont egy tipikus magyar tanítónő sorsa, átélt sok mindent a 20. 21. században, és ez a életút tulajdonképpen a utóbbi évtizedben lett igazából karöltve a versmondással, kultúra így módon való közvetítésével. A fórus is elhallgatott. De én már könnyebben viseltem a terhet, hogy ember vagyok. A súlyos emberi parancsot gazok között, de nem így meg valami, ami tán vigaszt ad valamikor valaki. Szabóné Miklós Eszter ebben az esztendőben ünnepli 87. születésnapját, és gyermekkora óta a versek szerelmese.
tanítóként is sokat tett a magyar nyelvért és költészetért, majd nyugdíjba vonulását követően rendszeresen fellépett a város rendezvényein, és a Nyugdíjas Ki Mit Tud versenyeken is évről évre találkozhattak vele a székesfehérváriak. Az egész műsornak vége lett mindben az a címe, hogy Vers és Élet. De gyakorlatilag itt civil esték keretében vagyunk a reformátusoknál. A 20. civil este lesz a mai este, és Bakonyi Istvánt meghívta a tiszteletes úr, ő meg aztán engem hívott, hogy Vers és Élet címen itt a kedves vendégeknek, hát mutassuk meg azt, hogy milyen csodálatos is, ha a versekkel egyáltalán a lelkeket megsimogatjuk. Mint hogyha dolgom volna. Hogyan készült erre az estre, hiszen tudjuk, hogy meg annyi gyönyörűséges verset mond mindig? Hát alapjában véve a mesterem fölött a leckét, mert azt mondta, ő kérte, hogy feltétlen a zene című verset mondjam el, hát azzal szeretném nyitni az ünnepséget, utána Csóri Sándor verset mondok, Bodás János verset mondok, meg hát Bakonyi Istvánnal beszélgetünk, amit ő kérdez, majd próbálok felelni rá. A felemelő beszélgetés egyik fontos hozadéka az volt, hogy példát és példaképet ismerhettünk meg, egy olyan embert, aki a versek segítségével meg annyi nehéz időszakot megélve, hittel és szenvedéllyel merítkezett meg a versmondásban, megerősítve önmagát és hallgatóságát egyaránt. Az Alba Régia sportcsarnokban a hagyományokhoz híven köszöntötték a zene világnapján. Az ünnepen átadták a város Fricsai Richard zenei díját, amit ebben az esztendőben a Ciszterci Szent István Gimnázium és a Muzikolorének együttes művészeti vezetője Radics Éva vehetett át. Október 1-e a zene világnapja. Köszönhetjük ezt az UNESCO-nak és mindenek felett Yehudi Menuhinnak, aki 1975. októberének első napján Torontóban tette közzé felhívását, mely szerint az ezernyi színben megmutatkozó zeneirodalom egykor és mai kiválóságai megérdemlik, hogy egy napot rájuk szenteljen a világ. Székesfehérvár akkor elsőként csatlakozott a felhíváshoz, megértve azt, hogy az emberek legmélyebb érzéseiket és legszebb reményeiket juttathatják kifejezésre a zenével. Az Alba Régia sportcsarnokban megrendezett ünnepi gálán ez évben is műsorral köszöntötte az ünneplőket a város zenei életének apraja nagyja, amelynek nyitányaként a székesfehérvári fúvós zenekart hallhattuk Hámori János vezényletével. Amit miatt talán a zene világnapját létrehozták, megálmodták, és amitől a dolog igazán a világot átívelő jelentőségű kulturális eseményé vált. Ugye tudjuk, hogy a kezdeményezés az két dologra egészen biztos irányul, hogy egyrészt ezen a napon mindenféle módon és keretek és körülmények között megszólaljon a zene, a muzsika, és ez örömet okozzon az embereknek. Másik pedig, hogy ezen a napon furcsa lesz a zene világnapjával összefüggésben elmondani, de ünnepeljük egy kicsit a csendet is. Ez volt a kezdeményezés másik része, és mind a kettő a önmagunkba fordulás, a szépség észrevételéről szól, és azt hiszem, hogy ezt Fehérváron a zene világnapja évről évre megadja nekünk, akkor is, ha éppen vasárnap délutánra esik, és külön öröm, hogy ilyenkor megmutathatjuk azokat a kulturális közösségeket, akik ezen a területen dolgoznak a városban, szerencsére szép számmal vannak, gyerekektől a felnőttekig egyaránt, és az is öröm, hogy ilyenkor kitüntetésekkel, díjakkal ismerhetjük el azok munkáját, akik nélkül ma Fehérváron például a Zene Világnapját se lehetne megtartani. Az Alba Régia Szimfonikus Zenekar idén is számos csodapillanatot tartogatott a zeneszerető közönségnek. Elsőként a 100 éve született Ligeti György, a 20. század egyik legeredetibb zeneszerzőjének darabja, a régi magyar táncok dallamai csendültek fel. Ez egy igazi örömünnep a mai nap, azt gondolom.
egy olyan alkalom, ahol a legkisebbektől a legidősebb korosztályig mindenki zenélni fog, hangszeren, vagy éppen énekhanggal közreműködve. Megjelenik a kórus muzsika, a zenekari muzsika, az instrumentális szóló hangszerektől kezdve a jazzen át, egy olyan színes palettát láthat és hallhat az ide ellátogató közönség, ami azt gondolom, hogy egy méltó megemlékezés magáról a zenéről, egy méltó örömünnep lesz, és egy igazi színes kavalkádot mutat Székesfehérvár kulturális zenei életéből. A programból idén sem maradhattak ki a Töpörtyük, Kneifelnyi Lackó Krisztina és Feke Marian, a Kodály Zoltán Énekzenei Általános Iskola tanárai felkészítésében, Kneifel György és Népi Zenekar kíséretében, Falvaink Jussa, Jenői Gyermekjátékok címmel szereztek felejthetetlen pillanatokat. Képviseljük az aprócskákat, éppen második osztályosak lettek a gyerekek, tehát egy 8 éves kis korosztály mezőföldi játék fűzést ad elő a Zenevilágnapján. Mit jelent általában, aki napról napra énekzenével foglalkozik a Zenevilágnapja? Ez egy ünnep, még akkor is, hogyha nekünk a mindennapjaink része az énekzene és a néptánc, de azért egyszer jó megállni és ezt megünnepelni. Az estről nem hiányozhattak a népdalok sem. Az Öszkar előadásában az Alba Régia táncegyüttes közreműködésével kalottaszegű motívumok csendültek fel. Az ünnepen átadták a város zenei életében több éven keresztül kifejtett kiemelkedő zenei munkásságának elismeréséül a Fricsai Richárd díjat, amelyet ebben az esztendőben Radics Éva, a Ciszterci Szent István Gimnázium énekzene tanára és karnagya, a Muzikolor énekegyüttes művészeti vezetője vehetett át. Köszönöm szépen a megtiszteltetést, ezt a díjat nem is számítottam rá, és nagyon meglepve hallottam, hogy én fogom megkapni idén, és én azt gondolom, hogy azok a gyerekek, akik a kezem alatt a zene útján haladnak előre, az ő nekik köszönhetem tulajdonképpen, hogy megkaptam ezt a díjat. Úgyhogy örülök, hogy vannak itt egy páran azért. Az esten különleges szerephez jutott az Öszkar is, nem hiányozhattak a népdalok sem. Az Öszkar előadásában Kneifel Imre vezényletével, Vasvári Csaba zongora kíséretében Karai Tamás Ugrótánc című műve hangzott fel. Nekem is fontos ez a zenei világ, mert szerintem az embereknek fontos, akik eljöttek és meghallgatják itt a gyermekeiket, kollégáikat, kórustársaikat énekelni, muzsikálni. Azért fontos, mert az ember lelkében a zene az ott van egészen kiskora óta, az első megmozdulása után már a ritmus, a beszéd zenéje és minden más hat rá, és akiben zenei érzékek szunnyadnak, azok ezt aztán magas szinten tudják továbbvinni, akár hangszer, akár éneklés területén, és hát itt ma megint összegyűltünk jó pár ezren. Egyik részük előad, másik részük hallgat, vagy velünk énekel, úgyhogy a Zenei Világnap egy nagy ünnep, ahol együtt muzsikálunk, együtt örülünk egymás sikerének és a zenének. Az esten különleges szerephez jutott a felnőtt Öszkar és előadásokban Búrián Orsolya vezényletével Kocsár Miklós Hegyet Hágék című művét hallgathatta meg a közönség. A Zenevilági Napja az számomra olyan, mint egy születésnap, hiszen a zene az nekem az életem, azt hiszem, hogy ezt elmondhatom a nővéremről is. És ez a városi rendezvény, ez nagyon különleges, hiszen a zene minden stílusát, minden műfaját igyekeznek a szervezők megmutatni. Én személyesen ugye most szeptember óta a Primavera vegyeskar vezetője vagyok, és hát nem sok időnk volt, hiszen csak most vettem át a kórust, és egy hónapja mi erre készülünk, főleg a közös kórusművek megtanulásával. Idén nagy megtiszteltetés érte városunkat, vendégünk volt Balázs Árpád, a 20. század egyik legendája, a nemzetközileg is elismert kiváló zeneszerző, aki ezen a napon ünnepelte 86. születésnapját. Az esten Cserpakovics András polgármester és Ruf Tamás, az Alba Régia Szimfonikus Zenekar igazgatója köszöntötte a zeneszerzőt,
majd a szimfonikus zenekar, a gyermek és női énekkar Dobszai Péter vezényletével előadta a zeneszerző Bodzavirág című szerzeményét, amely Deák Kristóf Mindenki című Oscar-díjas filmjeinek vezérdala. Székesfehérváron vagyok, itt vagyok egy királyi koronázó városban, aminek már van egy szelleme, és van egy alba régia is, amely nem csak a zenekar, kórus és az a gyönyörű sportcsarnok viseli a nevet, hanem a szellemiségét is, és amit talán kevesen tudnak, hogy engem már korábban köt nagyon-nagyon sok minden Székesfehérvárról. A Farkas Ferenc tanár úr, a zeneakadémiai mesterem, a csinompalkos Farkas Ferenc, ő itt írta a Rózsa Madrigált. Ezt nagyon kevesen, talán még a fehérváriak se tudják. Az első nagy olyan kórusmű, ami Kodály Zoltántól egy kicsit eltér, és el tudott szakadni Vörös Sanyika versére. Bocsánat a Sanyikáért, de ő kérte úgy, szomszédok voltunk Budapesten, rengeteg művet írtam a Vörös versekre, kórusműveket, dalokat, nagyon jó barátságban voltunk,
napi összejárással. Na most a Farkas tanár úr itt volt zeneiskola igazgató. Ezt is kevesen tudják. Tehát a Herman iskolának az elődje, az első székesfehérvári, és akkor magasabb rangja volt, konzervatóriumi rangja volt, ezt is kevesen tudják, talán még itt is, hogy a székesfehérvári zeneiskola konzervatóriumi ranggal rendelkezett. Ennek volt az igazgatója addig, amíg a Farkas Ferencet át nem vezényelték Kolozsvárra, és Kolozsvárról lett a kolozsvári konzi, vagy a főiskola, vagy zeneegyetemnek a igazgatója. Tehát magyarul ezek a gondolatok, mert volt a kérdés, mind felburjanzak bennem is itt jönnek, és a drága barátom, ő a Zeneakadémián évfolyamtársak voltunk, ő karvezető szakon, én zeneszerző szakon, Rahovina Otilia, aki Horányi Otilia néven lett itt ismerte, ő volt itt a lelke, az itteni nagyon sok kórus művet a Leánykárával bemutatott, őt végső soron meghatározó szerepet töltött be ebben a városban, és ő is ide kötött. Tehát sok minden köt. Aztán jött a Kneifeld dinasztia, mert tényleg, hát itt én Imrét nagyon tisztelem, becsülöm, ismerem, aki most funkcionál, de én a nagybátyjával, Kneifeld Ferivel nagyon-nagyon jóba voltam. Együtt alapítottuk a kótát annak idején, a legelső kóta vezetésben együtt voltunk, a Maróti Gyuszi bácsi alatt, aki elnök lett, főtitkár, én lettem elnök helyettes, ő pedig területi vezető, elnökségi tag, csupa lelkes, csupa szívember, és ezt az egész Kneifeld visszamenőleg, de hát nem ennek a riportnak a témája, de azt hiszem, hogy ezek mind, amíg ide értünk, ide kocsikáztunk, mind felbukkalt belőlem, és előjöttek, tehát jó érzés itt ünnepelni. Meg van hát egy másik apropó, miután megírták a helyi újságok is, hogy a én születésnapom éppen október 1-ére esik. Tehát én nem csak a zenei világnap apropóján vagyok itt ma, hanem a saját születésnapom is. Na, ennek is története van, talán érdekli a kedves nézőket. Farkas Ferenc tanárukról már meséltem, volt egy másik drága, sok kedves tanárám volt a zenekadon, Werker, Weiner Leo, Járdányi Pál, stb. Kodosapál, de ő a Bárdos Lajos szerettük a legjobban, ő akkor kezdte a prozódiát tanítani. Mi voltunk az első osztály, akin kipróbálta ezt az új tantárgyat, megtudta, hogy én október 1-én születtem. Oda jön hozzám, azt mondja, kollega úr, így szólított mindenki. Kollega úr tudja, hogy mi születésnapi társbérletben élünk. Én is október 1-én születtem, mármint ő is. És akkor kioktatott, hogy egy Medek Anna nevű operaénekesnő, Düka, a Büvész Inas zeneszerzője, és hadd ne soroljam még, ki mindenki viseli ezt a október 1-ét, mint születésnapjának. Yehudi Menuhin egykor úgy fogalmazott, az igazság, ami a világ népművészetében, zenei stílusában ezernyi színben mutatkozik meg, képessé tesz bennünket arra, hogy egyetértésre jussunk egymással. Székesfehérvár zenei életének képviselői, gyermekek és felnőttek, népzenészek és klasszikus muzsikusok, kórusok, népdalénekesek és táncosok megerősítették, valóban szívünkben lakozik az egyetértés. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.